egyáltalán a világról a színesebb képet kapsz. Hát éli az ember az életét mondjuk kamaszként, megvannak a maga feladatai, vagy az iskolába, érik bizonyos információk, most ugye már milliószor több, nem is tudom, van-e szorzó, mennyivel több, mint ami akkor annak idején minket élt. De ez egy másfajta, szerintem az agy, máshol van az agy tekervények között az a rész, amikor egy olvasott anyaghoz alakítom ki a viszonyomat, mint az tehát egy mélyebb kapcsolódás szerintem egy regényen keresztül kapcsolódni valamihez, mint ez az óriás plakátos, reklámos, vágott, ritmikus, állandóan zsizsegő valami. Ilyen értelemben tartom nagyon fontosnak az olvasást, és ilyen értelemben tartom veszélyesnek a megszűnését. Emlékszem, hogy megyek végig Vácon, és már majdnem sprintben be a könyvtárba dobom le az egyik adagot, és kutatok a következő adag után. És mert tényleg nem volt más versenytársa az olvasásnak akkor, mint a foci esetemben. Ez egy mámoros időszak volt. Azt kell mondjam, hogy csodás volt. Amit nem olvas el egyébként ebben a korban az ember, az nagyon nehéz később. Tehát amit úgy 18-20 éves korodig nem szippantasz be abból, ami ahhoz a korszakodhoz illik, azt ugye már nem fogod elolvasni, és az a lépcsőfok hiányzik. Ebben az is benne, hogy az olvasás nekem azért az volt, hogy egy ilyen az 580-as csokit valahogy úgy sikerült kibontanom, zseniálisan, hogy egy ujjal tudtam csúsztatni kifelé a csokoládét, tehát én élvezethalmozó voltam. Egy csoki így indult föl, és akkor olvastam a Winnetút, nyilván nagy részt csokiztam ezeket a példányokat, és közben tudtam az 580-as csokit úgy nyomni, az közben, hogy finoman elnyomogtam. Tehát ez egy össze is kapcsolódik bennem, hogy fekszem, csokit eszem és olvasom. Micsoda mámor, még nem tudok más mondani, egyszerűen csak belehelyezkedsz egy világba. És miközben ugyanazt a könyvet olvasnánk el, nyilván közben fontos elmái ugyanúgy hatnak ránk, de közben más és más kerekedik ki, amikor le kéne festenünk, vagy ha olyan tehetségesek lennénk, hogy le tudnánk rajzolni, ami ezzel kapcsolatban eszünkbe jut, akkor nyilván azok a rajzok bizonyos értelemben hasonlítanának, más értelemben nem. Minden esetre jellemeznének minket, és biztos, hogy egy nagyévű mű elolvasása után az ember egyszerűen jobb lesz. Ez minden művészeti ággal való találkozásra érvényes, szerintem az egésznek ez az értelme, hogy az ember egy hosszabb, rövidebb ideig egy nemesebb anyagból lesz gyúrva, hogyha egy jó regényt elolvashat. Tehát, hogy 5 percig, lehet 10 percig. Ez az egész művészkedésnek ez az értelme, hogy valaki a fájdalmát, humorát összegyúrja, elénk teszi különböző alkotásokon keresztül, és te meg így csinálsz, és azt mondod, hogy amikor kinyitják az ablakot. Köszönöm szépen.